Sziasztok, Jani vagyok. Elsősorban szoftverfejlesztő, de körülbelül másfél éve úgy döntöttem, hogy megtanulok rendesen edzeni, egészségesen táplálkozni, és lefogyok végre. Előtte a sok utazgatásnak köszönhetően vagy a gép előtt ültem, vagy a kocsiban, úgyhogy sikerült fölhíznom vagy 130 kilóra. 13 évesen kezdtem el először edzeni, akkor egy körülbelül 5 évet nyomtam is folyamatosan, majd megmutatom azt a termet, ahol kezdtük, és ezután én úgy számolom, hogy egy 12 év kimaradt, mert egy-két kivétellel minden évben körülbelül 1-2 napra vettem kondibérletet, úgyhogy mindig volt egy újrakezdés, de nem volt túl tartós, és 24. októberben eldöntöttem, hogy na ez most már meg fog változni, és jó volna normálisan kinézni. Ezután körülbelül fél év diétázás után rábeszéltek, hogy versenyezzek, szóval egy évvel később már a színpadon álltam, és egész jó eredménnyel sikerült lehozni az Imbának az őszi versenyét, úgyhogy most vérszemet kapva folytatom tovább. És ezt az átalakulást beküldtem Bosnyák Máténak is, aki reagált, úgyhogy csekkoljátok le, szétadom innen, és nagyon szépen köszönöm neki, hogy belekerültem a videójába. Ezt a csatornát azért hozom létre, mert meg akarom mutatni, hogy hogyan készülök, mit kajálok, hogyan edzek, főleg utazgatás közben hogyan oldom meg ezeket, mert azért van vele probléma, és semmiféle influencerkedés vagy tanácsadás nem célom, nyilván el lehet innen lesni praktikákat, de nyilván, hogyha valaki már versenyző, akkor neki olyan nagyon sokat nem fogok tudni mutatni, de köszönöm szépen, ha itt vagy és megnézed, hogy én hogyan csinálom. Ha valaki még csak szeretne versenyezni, akkor annyiból hasznos, hogy látja, hogy hogyan működik ez az egész. Ha szteroidokról kérdeznél, vagy szeretnél beszélgetni, akkor az nem ez a csatorna lesz. Annak segít talán legtöbbet ez a csatorna, aki nem akar 3 nap alatt izmosodni vagy lefogyni, hanem egy tartós életmódváltásba kezdene. Azt fogja látni igazából nálam a csatornán, hogy ez rohadtul nem bonyolult, és tökre elérhető egy egészséges és fenntartható életmód, éhezés meg minden nélkül, és nyilván azt fixen mondani fogom mindig is, hogy mozogni kell. Viszont nyilván nem csak a konditermi mozgás az egyetlen, ami hasznos. Simán, ha csak valaki kimegy sétálgatni az utcára, mert még annyit se tett meg eddig, az is egy előrelépés és rohadt hasznos. Amikor még semmit nem tudtam arról, hogy mit kéne enni, vagy hogyan kéne enni, akkor is mindig volt a fejemben valami, hogy min kéne, hogy változtassak. Például, amikor tömtem magamba a Mekit, vagy éppen egy zacskó chipsre nyomtam rá a liter kólát, akkor tudtam, hogy ez nem feltétlenül jó, de hát most csak ez a kis chips belefér, ez a kis kóla belefér, ez a falacsoki belefér, és így tovább. Nyilván éreztem, vagy tudtam, hogy ezen kéne valamit változtatni, csak nem tudtam, hogy nem kell annyira drasztikusan, hogy ne legyen fenntartható. Kommenteljétek a videó alá, hogy mi az, amiről tudjátok, hogy nem egészséges, és mégis csináljátok, és nem tudtok rajta változtatni. Lehet, hogy belekerül egy kövi videóba. Illetve, hogyha van bármi kérdés, vagy elmesélnétek a saját sztoritokat, kommenteljétek nyugodtan ide a videó alá, a kötelező köröket pedig tudjátok, like, feliratkozás és a csengő. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek az első videómat. Sziasztok! Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make them nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Get back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack.